ezt mindenképpen meg akarjuk örökíteni, hogy ki csinálta, hogy készült, hogy azért csináltuk ezt az egyszer 1 méteres vállát, hogy egy jó darabig, amíg valaki el nem rontja, addig álljon itt, és akkor rajta van, hogy kik dolgoztak, fényképekkel illusztrálva, egy kicsit nosztalgiázunk. 2 éve volt már. Aztán utána már jövőre majd már festeni is kell. Ez már nagyon éles. Követőshegyen, és ahhoz kerestek irodalmi intézeteket, hogy valami költő is legyen a turistáknak. I betű. Melyik az állat? A táska vagy a Szarvas. olyan van. Szarvas keret olyan van. Gyerekek. Ne. Úristen, ez elég. Tényleg, én megnézem. Vagy jöjjön rá. Jöjjön? Gyere. Várjál be még, ne. Jó van. Végigkötön egy gyere. Hát igen, annak. Szétszőrve a szögge. Belevésem. A hangú ne. Izén, ahol ha más nem, lombotát, árnyékában nem pihenhetsz, gondot ő visel rád. Jó tavasszal évvilágot, messze érzed életet, kis madárka szára állja, ingyen hallgatod, mint barátok. Következik Áfél Lajos. Szeret az erdő, előadja, Beszánk Kinga. Engem az erdő véd s szeret. Útaimon erdők kísértek. Bükkök, gyertyának, égerek, tölgyek, fenyők is, égig értek. Most is, hogy visszagondolok, hajdani erdőink sorára, a hegy felől gyönyörűen zúg, bükkös erdőnk orgonára. S ha majd mélyebbről költözöm, érzéstelen rommá omoltam, egy hang az erről súgja még, én is az erdőfára voltam. Vándor, ki elhaladsz mellettem, hallgasd a kérésem. Én vagyok tűzhelyed melege, hideg téli éjszakákon. Én vagyok tornácod barátságos fedele, melynek árnyékában menekülsz a tűző nap elől, és gyümölcsöm oltja szomjadat. Én vagyok a gerenda, mely házadat tartja. Én vagyok asztalod lapja. Én vagyok az ágy, amelyben fekszel, a deszka, amelyből csónakodat építed. Én vagyok a házad ajtaja, bölcsőd fája, koporsult fedele. Vándor, ki elhaladsz mellettem, ne emelj rám kezed, ne bánts. Ez egyébként ezt a szép erdőkoházát nagyon sok ilyen nemzeti sajtban olvashatjuk. Már több helyen olvastuk ezt. És akkor az utolsó, mi talán a legszebb Vasalda, mese az erdőről És akkor Szabó Klaudia. És akkor jött a harmadik ember. Jött, megállt a tisztás széliben, és meghallotta sírni az erdőn. Meglátta a virágokat, a fákat, meghallotta a csármányt, és halkan mondta, Istenem, milyen szép! És abban a pillanatban lehult a szívéről egy nagy rozsdás lakat. És erre egyszerre megszólalt minden madár. Kacagtak a virágok, és kacagott a patak. Tündérek táncoltak a fák alatt, bukfáncot vetettek örömükben a manók. A szellő megcsiklandozta a fák leveleit, és fent a sziklán tavaszillatú madárdalokat énekelt a viszkán. Milyen szép, mondta még egyszer az ember. Az angyalok pedig odaléptek hozzá, egyenként, lábul hegyen, és nyitott szívébe beletették a kincseket. A jóságot, a szeretetet és a békességet. Így volt ez bizony, lelkecském, és így is van azóta is.
Háromféle ember él a világon, a rontó ember, a gyűjtő ember és a látó ember. Te látó ember leszel, ugye? Amikor az erdőre kimész, figyelve lép és lábúj hegyen. Mihelyt a fák alá belépsz és felébrednek előtted az első rigók, akkor már tudnod kell, hogy az erdő észrevett. Ha megállsz egy pillanatra, hallani fogod a szellőt, ahogy a fák között tovaosul. Ha jól figyelsz, a manókat is hallhatod. Súrannak, matatnak itt-ott a sűrűben. A virágokat is láthatod majd, és minden virág kertjéből egy tündérkelesre áll.